Folyamatosan érkeznek az adományok a Balatonfüredi Szociális Központ Kéki utcai épületébe. Az orosz-ukrán háború kitörését követően napokon belül megindult az adománygyűjtés a városban is, a civilek mellett az önkormányzat is akcióba lendült. Az önkormányzati adománygyűjtéseket a Szociális Alapszolgáltatási Központ koordinálja a városban. A központ az adományokat folyamatosan fogadja és rendszerezi. Ezekből már szállított a Máltai Szeretetszolgálat, és éppen forgatásunk napján indult útnak egy kis busz, amely a magyar-ukrán határhoz szállította a fürediek felajánlásait. A Füredkult munkatársai is gyűjtöttek, ők segítik a hétfőn elindult adományok célba juttatását is. A Szociális Központ munkatársai körülbelül egy hete szervezték át feladataikat, hogy a menekült családok segítségére lehessenek. Szembesültünk azzal, hogy összefogott segítségre van szükség, akkor kezdtük el szervezni a feladatokat, illetve leosztani, hogy pontosan ki miben fog tudni és hova fordulhat segítségért. Koordináljuk az ide érkező igényeket, illetve felajánlásokat. Várjuk a szállásadóknak a felajánlását, hogy kik tudnak befogadni családokat, hány főt tudnak, mennyi időtartamra tudják vállalni a szállásukat, illetve várjuk azok jelentkezését, akik meg szállást keresnének, vagy bármi egyéb segítségre lenne szükség. Közben szervezzük az adománygyűjtést is, érkeznek folyamatosan, nagyon-nagyon sokan megmozdultak tényleg, civil emberek, szervezetek, mindenki, aki tudott, hozott, takarókat várunk, tartós élelmiszert. A tartós élelmiszerekből is elsősorban az azonnal fogyasztható élelmiszerekre van most nagyobb szükség. Ezeket várjuk, illetve korlátozottan ruhákat is, azt nem nagyon sokat, hanem inkább kevesebbet, melegholmit, gyermekruhát, a gyermekek ellátásához pelenkák, popsitörlők, bébi ételek, és ami még fölmerült most új igényként, bontatlan gyógyszeres dobozokban lázcsillapító, fájdalomcsillapító, antibiotikumokat, ezeket az STK-val, az orvosokkal együtt koordinálva átnézzük és eljutatjuk a rászorulóknak. A központ vezetőjétől megtudtuk, Balatonfüredre is érkeztek olyan családok, akik a háború elől kerestek menedéket. Pontos számuk azonban nem ismert, hiszen nem mindegyikük kért hivatalos úton segítséget. Sokan ismerőseik, családtagjaik házában húzzák meg magukat. Első körben azok jöttek, akiknek már volt itt valamilyen ismerettségük, vagy barátok, vagy ismerősök, vagy dolgozott itt a Balatonparton valamilyen családtag, ők érkeztek meg hozzánk, jellemzően családosak, több gyermekkel, kisgyermekek vannak velük, még eddig nem volt konkrét kérés, most gyűjtjük be az adatokat, hogy hány évesek, és akkor ezt továbbítjuk az illetékesek felé, akik majd kijelölik, hogy melyik intézményben lehetnek a gyerekek napközben. Aki segítene, felajánlásait megteheti a képernyőn látható telefonszámon, illetve e-mailben is. Akik pénzügyi segítséget szeretnének nyújtani a háború elől menekülőknek, azok a Balatonfüred Városért közalapítvány számlájára utalhatnak, a közleményben feltüntetve, hogy az összeget a menekültek megsegítésére szánják. Az önkormányzat a tervek szerint szállással is segíti majd a bajba került családokat. Az ezzel kapcsolatos felmérés megkezdődött, de várják magánszállásadók jelentkezését is.